Európa kulturális identitásának gyökerei a messzi múltba nyúlnak vissza. Az ásatásokon előkerülő régészeti leletek nyomán betekintést nyerhetünk az őskor hajnalán már Európa területén élő elődeink életébe. A korszerű vizsgálati módszereknek köszönhetően mára már az évezredek folyamán hátrahagyott nyomok elemzése is lehetővé vált. Így végre képet alkothatunk az egykor élt közösségekről. Következtethetünk arra, hogy elődeink mivel töltötték mindennapjaikat, hogyan zajlott településeiken az élet. A múzeumok feladata a régmúlt világ titkairól árulkodó tárgyak őrzése és a velük kapcsolatos ismeretek átadása az utókor számára. A tárlókba zárt kiállítási tárgyak nem igazán alkalmasak arra, hogy kézzelfogható közelségbe hozzák a régi korokat és a kultúrákat. Ez az igény teremtette meg Európa szerte speciális múzeumok, a Szabadtéri Régészeti Múzeumok intézményét, ahol látogatóinak lenyűgöző élményben, valóságos időutazásban lehet részük. Nincsenek üvegvitrinek, közvetlen a kapcsolat az ősi civilizációk hangulatával. Ez az a hely, ahol a történelem megelevenedik, és életre kell a múlt a mindennapi élet hiteles rekonstrukciói között. Az először Németországban, a skandináv államokban és Nagy-Britanniában népszerűvé vált régészeti parkok hagyománya immár több mint 100 éves múltra tekint vissza. Napjainkra ezek a múzeumok jelentik a régészeti kutatás és a nagy közönség találkozási pontját. Mától kezdve ezekben az újfajta múzeumokban rejlő hatalmas kulturális, tudományos és közoktatási lehetőségek új dimenzióval bővülnek. A Live Ark nemzetközi projekt elindításával Európa 8 vezető régészeti parkja fog össze közös küldetésük megvalósításához, melynek célja a nagy közönség minél szélesebb rétegeinek bevonása, a kutatómunka elmélyítése és a kölcsönös tapasztalatcsere. A régészeti parkok egyik legfőbb tevékenységét a régészeti adatok értelmezése jelenti. A kézzel megmunkált ősi tárgyak rekonstruálásához nem elég azt tudni, hogy hogyan néztek ki ezek a tárgyak. Készítésük és felhasználásuk módjával is tisztában kell lenni. Ehhez pedig a készítés folyamatának és a tárgy rendeltetésének gyakorlati kutatására van szükség. Ekkor lép színre a kísérleti régészet. A Live Ark projektben résztvevő 8 partner számára ez valódi tudományos kutatási módszert jelent. A kutatási adatok és régészeti leletek alapján aprólékos munkával rekonstruálhatók az ősi technológiai és előállítási folyamatok. Ezzel új távlatokat nyitva meg az emberiség számára a régmúlt idők civilizációinak és elődeink életének megismerése terén. A régészeti parkok által képviselt új szemlélet révén a nagy közönség közvetlenül is kapcsolatba kerül a múlttal. A letűnt korok hétköznapjainak élő ábrázolásán vagy a kulcsfontosságú történelmi események felelevenítésén keresztül. A rekonstruált eseményeket rendszerint nagyszámú résztvevő, kellék, korhűruha és díszlet jellemzi. A Live Ark projektben résztvevő 8 múzeumban ugyanígy életre kell a történelem. A látogatók a történelmet nem annyira megismerni, mint inkább átélni szeretnék. Itt végre saját élményekkel gazdagodhatnak, méghozzá az összes érzéket foglalkoztató olyan kaland keretében, amelynek egyelőre még a legkifinomultabb virtuális technikák sem képesek a nyomába érni.
A közvetlen és interaktív megjelenítési formáknak köszönhetően a régészeti parkok nem csak a nagy közönség körében hallatlanul népszerűek, hanem a modern kori régészetet is forradalmasították. Live Ark. Régészet ennél élőbb még nem volt.